Sziasztok! A mai videóban azt fogom bemutatni, hogyan rab be a spoldal élelme kezdjük. Például a piros-kékkel elforgatjuk, és ha ezt felforgatjuk, akkor rá tudjuk forgatni úgy, hogy a piros csatlakozzon a piroshoz, a kék pedig a kékhez. Így most ilyet, és beforgatjuk. Jöjjön most a piros-zöld, meg a kék is. Forgasd eleggel, mert ezt most így kell csinálni. És forgasd ám, hogy a piros meg a zöld is egyenszent. Jó, jöjjön a narancszöld. Ezt megint így kell forgatni. És forgassál úgy, így a zöld meg a narancsárga is jól egyenszene. 9. Jöjjön a narancskék. 4. Azt is elforgatod. Jaj, rosszul forgattam, bocsánat. Elforgatod. És ráforgatod úgy, hogy a kék meg a narancsárga is egyetlen. Ügyes vagy. Nem sikerült, próbáld meg újra, hát ha sikerült. 9. Tuk-tak. Jó.